Sziasztok! Ebben a videóban arról lesz szó, hogy a film, mint hordozó anyag, a klasszikus mozi ikonikus eleme, miért nem annyira jó, mint azt sokan hiszik. A mozgókép történetéről majd egy másik videóban, most egyenlőre fókuszáljunk az anyagra magára, tehát az Eastman Kodak találmányára, a majd 60 éven át használt nitrocellulóz film, ami erősen gyúlékony mi volt amiatt, le lett cserélve az úgynevezett biztonsági filmre, a poliészter hordozóra. Az anyag felépítése tehát, hogy egy hordozóra fölvisznek különféle fényérzékeny rétegeket, amiből lesz olyan, ami a kékre, lesz, ami a pirosra, és lesz, ami a zöldre lesz érzékeny. Ezen rétegek együtt adják ki a színes képet. A fekete-fehér filmnél annyi a különbség, hogy egy réteg van, és jóval több ezüstöt tartalmaz, de ezüstöt tartalmaz a színes film is, és a hangcsíkok is. Nos, ez a rész nem a film anyag működéséről szól, hanem a hibáiról. Alapjában véve a 35 mm-es mozifilmről van szó, de az összes típusra vonatkozik, beleértve a második legelterjedtebb 16 mm, vagy a 8, 9,5 vagy 70 mm-eseket is. Környezetszennyezés. A forgatásokon a felvétel a negatívra készül, ezt vegyszerekkel előhívják, másolják pozitívra, majd a negatívról összevágják, majd másolják pozitívra, majd sokszorosítják, esetleg új negatívokat készítenek. A hanghoz akár analóg fényhang, akár digitális hangról van szó, külön negatívok vannak, amiket összestartolnak és összemásolnak a képpel. Irdatlan sok anyag és vegyszer felhasználásával. Moziforgalmazásnál még a mozikópiák legyártása további 15-40 kópia Magyarországon, amiket, amikor lefutott a mozikban, megsemmisítésre vittek, vagyis égetőbe. Szóval a mozis filmforgalmazás irdatlan nagy költséggel, környezetszennyezéssel járt, vagyis a filmanyagra forgatás és sokszorosítás nem mondható zöldnek egy cseppet sem. Súly. Az egyik ok, amiért nagyon ki akarták váltani a mozifilm forgalmazásból a filmanyagot, az a súly. Egy 2 órás film 7-8 tekercs és bőven 10 kg fölötti. Ez nagyon nehézkessé és költségessé tette a szállítást, és hát nem környezetbarát. Sérülékenység. A vetítőgépek, pörgetők gyakran karcolták, nyomták meg a filmet, ami maradandó nyomot hagyott. A feltekercselt film maga is tudott saját magának apró karcolásokat okozni. Sokszorosítás. Csak úgy lehetett sokszorosítani, hogy filmről filmre világították át az anyagot. Ráadásul vagy negatív kópiákat is csináltak, vagy úgynevezett fordítós filmre másoltak, akár így, akár úgy, a kópia minősége gyengébb lett, mint az eredeti volt. Még akkor is, ha úgynevezett folyadékkapuval másolták, ami arra volt hivatott, hogy kitömje a hibák, karcok egy részét, de a kópia éretlenebb is volt mindig. Ha jó a szemetek, figyeljétek meg a képet, hányszor nincs tökéletes fókuszban. Életlenség. A filmen lévő kép sosem tud olyan éles lenni, mint egy digitális kép, csak az illúzióját tudja kelteni az éles képnek. Fizikailag a szemcsézettség és az anyag miatt, valamint fénnyel való vetítés során a fény szóródik, nagyítódik, stb. A korai filmek még kevésbé voltak élesek. Koszok, karcok, hibák. Trilliónyiféle kosz, filmhiba, hajszál, vegyszerfolt, ha nem tudták tökéletesen eltávolítani előhívás során. Ugyan ezek többsége csak egy-egy kockányi, de villognak folyton. Figyeljétek meg a tévében leadott, nem vagy csak részben tisztított anyagokon. Effektezés. Bizonyos effekteket már nagyon korai szakaszban meg tudtak oldani, de mindig másolással lehetséges. Ergo egyre rosszabb lesz a kép minősége. Életlenedés, koszolódás, stb. Az effektezés volt az első, amit igyekeztek digitálissá tenni minél előbb. Felbontás. Effektív felbontásról beszélhetünk csak, egyfajta megfeleltetésről. A filmanyagot bár már 8K-ban is be lehet szkennelni, akár nagyobban is, nem kapunk több részletet igazán. Az elfogadott általánosítás szerint a film kb. 4-5K felbontásnak felel meg. A 6K szkennelés már határeset, de maximum ezzel számolnak, viszont a hasznos felbontás inkább csak 4K környezetében lehet. E fölött igazából csak egyre szétesettebb, szemcsézettebb lesz a kép,
Elég sok példa van rá UHD kiadványokon sajnos, amikor nem használnak DNR-t, digitális zajszűrést. Dinamika tartomány, ami a legsötétebb és a legvilágosabb pont közötti különbséget jelenti. Ez film esetében 15 blende. Ettől többet soha nem tudott. Az egyetlen pozitívum az az, hogy tudjuk, hogy a 120 éves filmek is túl tudják élni ezt a kort, de nagyon nagyban attól függött, hogy milyen körülmények között volt tárolva. Nem érheti nagy hő, nagy hideg, víz, pára, mert az mind gyorsan tönkreteszi az anyagot. Ma már egy digitális technika olyan szinten van, hogy 18K felbontású kamerák is vannak, 18-22 blende átfogás sem kezd ritka lenni. Élesség csak a lencsén és az operatőrön múlik. Gyorsan sokszorosítható és egyformán tökéletes másolatok lesznek. Az effektetés is egyszerűbb, nem marad olyan indok, amit nem múlt volna felül a digitális technika. Egyetlen kérdés az az, hogy majd 100 év múlva. Mert a film, ha sérült is, részletek túlélhették, de a digitálisnál ez még kérdéses marad egy ideig. Még egy dolog, amit szoktak mondani, gyakran hallottam, az anyagszerűség. Nos, erre két dolog. Egy az, hogy a film ezüst szemcséi, ami egy velejárója volt a technológiának, tehát annó nem választották, hanem ez volt és kész, tetszett vagy nem. A másik, hogy lehet, hogy ez a szemcsézettség ma már egy megszokott dolog, mert hozzá tartozik, de a világ a szemünkön keresztül nem szemcsés, legalábbis nekem nem, akinek igen, az meg menjen el szemészetre. A filmanyag maga és a filmreforgatás egy erősen nosztalgikus dolog lett, mint a vinillemez, VHS vagy magnó kazetta. Tudunk már sokkal jobbat is technikailag, de a nosztalgia faktor erős szerepe még életben tartja a dolgokat. Nem mondom, hogy ez baj, csak tudjunk mindent a helyén kezelni. És egyáltalán nem kell teljesen elájulni a filmanyag minőségétől. Szóval a film, mint hordozó anyag, rendkívül macerás, problémás dolog, rengeteg hibájával és felesleges körrel, amit futni kell, amíg eljutott a moziig. Köszönöm, hogy megnéztétek, lájkoljatok, iratkozzatok fel, találkozunk legközelebb, sziasztok!